ahol virágzik a sok nemzetiségű kultúra és az élet. És ezen a napon mi zsidó napot tartunk az ő meghívására, szeretettel köszönjük még egyszer, és külön köszöntöm Zoltai Gusztáv urat is. Ő az az ember a zsidó közösségben egyedül, Guszti, most fogd be a fület, légy szíves, aki ugyan az Európai Zsidó Kongresszus titkára, a Magyarországi Zsidó Hitközségek Szövetségének ügyvezetője, a Budapesti Zsidó Hitközség ügyvezetője, a Dohány utcai zsinagóga elnöke, a Világzsidó Kongresszusnak a tagja, elnökségi tagja, és a Magyarországi Zsidó Örökség Közalapítvány elnöke. De ő az az ember, aki nem csak Brüsszelbe jár, meg nem csak nagyot mondani jár különféle tévékamerák elé, hanem eljön akár az ország legkisebb községébe is szeretettel, barátsággal. Igaz, hogy mondtam, hogy sólet is lesz, de ő az, aki megtisztel bennünket azzal, hogy bárhova elmegy, ahova meghívják, és nem derogál neki ezzel részt venni. Mit tudnék mondani a mai napon nektek, amikor ő Zalaegerszegi holokauszt megemlékezésről jön, és Sümegi megemlékezésről érkezem ide, hogy nagyon nagy öröm, ahol nem kérdezik meg, ha bejössz a faluba, hogy ki vagy, honnan jöttél, öcsém, és mutasd meg a jelvényedet, vagy a imakönyvedet. Ez a jövő, és azt gondolom, hogy 3200 ilyen falunak kellene lennie Magyarországon. Egyelőre egy van, de úgy hallottuk, hogy 2 hét alatt lesz majd rend, és 3200 falu. Mit tudnék mondani a mai napon erre? Egy olyan történetet, ami igazából egy régi történet, egy öreg bácsiról, aki már haldoklott, megérezte, hogy nem sok van neki hátra. Odahívta az ágyához a fiait, és mindegyik fiának a kezébe adott egy kis botocskát, egy kis vesszőcskét. És azt mondta, jól nézzétek meg ezeket, fiaim, amit most tanítok nektek, az maradjon meg örökké. És fogott egy darab kötelet, elvette a gyerekektől a botokat, összekötözte, és mindegyik gyereket megkérte, azt mondja, próbáljátok meg széttörni ezt a nyalábot. Egyik gyereknek sem sikerült széttörnie. Utána szétbontotta a kötelet, azt mondja, most próbáljátok meg, mindenkinek visszaadom egyenként. Mindegyiket szét lehetett törni. Azt mondja, ne felejtsétek el, tanuljátok meg örökre, hogyha együtt vagytok, ha egységesek vagytok lélekben, soha nem fogjátok tudni összetöretni magatokat. De ha szétbontjuk, egyenként végetek van. Azt gondolom, hogy nekünk is ez egy jó lecke örök életünkre, és tanuljuk meg, hogy együtt, egységesen ebben az országban, ami a szülőföldünk, és remélhetőleg a hazánk is, együtt sokat fogunk tudni tenni érte, és egy jó mulatságot fogunk tudni ma tartani. Igaz, hogy még 4-ig ki kell húzni, mert akkor jön a klezmerész együttes, de addig viszont tudunk enni mindenféle finomat. Hála a polgármester úrnak, a családjának, a barátaimnak és mindenkinek, aki ma itt van. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, jó szórakozást kívánok nektek. Shalom, Zoharaim Tovim, ez azt jelenti, hogy béke, és jó délutánt kívánok mindenkinek szeretettel. És most megkívánok titeket, bár az van mindig a zsinagógában, hogy ahol nem hangzik el tórai tanítás, az ott igazából nem is ér semmit az a gyűlés, de hát ezt vegyük akkor egy ilyen tórai tanításnak. Köszönöm, és jó étvágyat!